Na, sziasztok! Itt vagyunk a Minehell 2-n, Herbie szerverén. Hát de akkor nem is húznám a szót, lépjünk be. Egyébként már fölvettem, vagyis nézzétek. Már csináltam itt egy ilyen házat, de hallod, elnyomtam a F10-et és nem vette fel ez a szar. Rohadt ideges lettem. Na mindegy, szóval folytassuk akkor. Elkezdtem így csinálni egy ilyen bányát. Ja, egyébként egy ilyen hegy gyomrában költöztem be, nagyon messzire jöttem a kezdőponttól. Aztán kezdjünk bele. Eddig ennyi kész van, hogy itt lejöttünk, vagyis hát a lépcsőzet elkészült. Na meg hát beszéltem abban még arról, hogy mit akarok, de hát akkor most lesz azt én hoppá létre. Na mindegy, közben akkor dumálok. Szóval úgy tervezem, hogy ma még lesz olyan kívül egy Eurotrack, és már akkor vége. De viszont holnap valami, hát nem tudom, egy FlyMT a pillanat. Na, szóval egy FlyMT a nem tudom, lehet, hogy ott kezdek egy olyan kisebb szerver életet, de az még majd elválik. De biztos, hogy csinálok egy részt a FlyMT-ról, mert azt nagyon sokan szeretitek. Meg egyébként is az ilyen RP szervek szerintem fújók. Lehet rajtuk hülyéskedni, mert hát ugye normálisan RP-zni is. Hát igazából régen én is inkább hülyéskedtem ezeken, bakker. Jailből volt is jó pár. Na mindegy. Basszus. Így lett. Most az a tervem, hogy lemegyek itt full. Addig ez a 17 létre elég, aztán hoppá. Aztán majd meglátom, mit csináljunk. Na mindegy, Sims 3-ról akarok egyébként még videót csinálni, meg hát tutoriálokat majd. Ugye sokan szeretnétek ezt a Gemini hacket, ami ugye itt is úgy látod a ládákat, tudsz flyolni, meg ilyennek, ilyen gigaugrást tud csinálni, hogy be tudod állítani, hogy menjen magától a embered, meg ilyesmi, sok dolog. Magától úszom, magától ugráljon. Van egy olyan is, hogy magától ugráljon, és akkor ne essen le, azt is be lehet mellé állítani, és akkor így repülsz addig, ameddig ki nem kapcsolod, de sok szerver itt kidob így flyolásért. Mindegy, majd leteszteljük, de szerintem nem holnap, hanem inkább holnap után lesz. Közben, hoppá, bakker! Elfogyott a létre, szóval így. Nem megyünk erre akkor. Na mindegy, szóval ezek lesznek. Eurotrack szerintem lehet marha vicces részeket csinálni, egyedül azért fogok csinálni, ugye ott lehet hűlni ott a többi autós, ami közötted van. Majd erről fogok még így ilyen hosszabb sorozatot csinálni, meg itt egy szerver életet szerintem elkezdek a Minehell 2-n. Aztán találtunk vasat. Ahaj. Első bányászaranyok. Itt van még? Nincs. Mondom is ki. Na. Hogy vagyunk? Jó, még ráérünk azért. Na. Akkor visszamegyünk izé. Hoppá. Lehet, hogy inkább kéne 2 csákány. Na.
2 csákányt hozzam magammal, mert elég unalmas lehet nektek így végignézni, itt megyek föl le. Hát mit mondjak? Nagyjából ezek voltak a tervek igazából, amiket várhattok tőlem. Vagy amikbe bele fogok kezdeni mostába. Vagy erre San Andreas végigjátszás is lehet, de szerintem az abban van már 1000, szóval rohadtul unalmas lenne. Azért is jó például ez a Sim szerintem. Mert abból kevés rész van, abból is lehet full jó dolgokat csinálni. Amikor nem mondjátok magatokat, most itt is értek survival-özök, de olyan részeket kéne csinálni, amikor nem tudom, hát most ez eléggé nem jó, az inkább olyan beszélgetős rész, legközelebb lehet, hogy úgy fogom csinálni, hogy most ugye akkor lesz az egy bánya megépítése. Oké, ez ilyen rész, és akkor utána bánya, vagy első gyémánt találás, meg ilyen dolgok. Tehát amikor már bányászok rendesen meg ezek. És ilyen 10 percek lesznek erről, max szerintem, többet nem nagyon lehet. Vagy lehet, de akkor úgy kell, hogy már megvannak alapanyagaim, és akkor úgy csinálok itt szépítgetek dolgokat. Vagy beteszek mappacket, és hát azokat tudom végig, ugye. Most mondtam, hogy kialakítok egy bányát, és akkor végeztünk is ezzel. Anyám, mennyi vas. Én biztos jobban látok ti is. Nincs már, ugye? Jó. Na. Jössz, miatt még ilyeneket tennék le, addig inkább visszateszem oda, aztán. Ja, meg jut eszembe, ne idegesítsen itt ilyen morgások, ugye? Na, mert ugye be tudnak spónolni ide azok a kis retkek, mobok. Aztán itt idegesít majd minket, amikor megyünk itt lefelé mindig. Mit csinálok? Lassan már itt kéne lenni, hogy sem láva hangoknak, vagy valaminek, vagy valami nagyon nagy baj lesz itt. Mondjuk egy legtetejébe mentem, szóval lehet, hogy sokat kell most lemenni. Na mindegy. Lesznek itt olyan részek is, amelyik magukat ölni, csak előbb kell hozzá jó tud. Amit ugye ezzel kell megszerezni. Igazából kb. Ez, hogy mondja, Minecraft vlognak néz ki kb. Nem tudom mi legyen, lehet, hogy ebben fogok szarul életet csinálni. Mindegy, inkább csinálok belőle, de hogy máshogy fogunk most már. Na mindegy, most így legalább így el tudom mondani, amiket gondolok, és amik lesznek a következő napokban, hetekben. Mit akarok mondani? Hát tutoriált, mondom, megcsinálom azt a geméset, meg
meg majd egy Photoshop C6-ról csinálok, esetleg Sony Vegasról nem fog, mert ugye itt van ez a Camtasia Studio 8-ra, amit csináltam, és kb. Egy az egész ugyanazt tudja mindkét program, szóval tök fölöslegesnek tartom. Annyira akarjátok, akkor csinálok, de hát szerintem tök fölösleges, mert mindkét program ugyanazt tudja kb. Csak egyik Sony Vegas, a másik meg Camtasia. Ja, egyébként ezért beáll dúlva orrom marhára, szóval bocsánat. Szarul hallatok. Mennyit kellene venni? Hát nem hiszem el. Jó ég. Azt meg ugye nem akarom, hogy itt elmegyek most egyedül, mert már látjátok, 10 óra 11 van. Szóval most ezt még itt megcsinálom, aztán még egy eurót rá is kell, most nem érek rá fél óráig, hogy itt lemegyek, aztán nem csinálok semmilyen videót nektek. Most inkább akkor dumálgatunk, és nem 100% Minecraft meg ilyenek. Szerintem akkor végigmutathatom inkább, hogy mik vannak eddig megcsinálva. Mert eddig ugye végig készül a bányacicos, majdnem, még lemegyek majd a láváig holnap, aztán csinálunk egy bányászos epizódot. Opa. Meg itt is 1 kilométert megyünk föl, ugye? Na. Szóval itt van megjelölve nekem ugye a kijáratocskám. Így teszek is egy cobblestone, hogy izé. Majd jobban lássam. Hoppá, így. Vagy jobban lássam, jobban fel tudjak rávenni. Most kimenjek? Menjek. Jó. Te már magad elszorogatsz el. Bazd meg. Na nem az föl. Hallod, ezt eddig észre sem vettem, hogy ott is lakik valaki. Baszki. Ez szívás, gyerekek. Hoppa. Várjál, per bakkal úgyis vissza tudok ide jönni. Vagy per home. Öcsém, esküszöm nem vettem észre, amikor ide jöttem. Akkor nézzük meg. Kicsit földobhatjuk vele ezt a részt legalább. Na. Csamara. Beérünk most rá a testvére. Mi kell nekem? Egy kord? Jó van, hagyjam már a cobblestone-ával már. Mindegy, most... Megcsinálom a végén, az epizód végén ezt a kukámat, aztán abba beleteszem a szarságokat. Na. Ja, hol vagyok? Egyébként itt jó vissza lett foltozva? Jó van. Akkor erre lehet. Ugye? Elvileg oda tesz vissza. Ez az. Akkor nézzünk már le azért, hogy mi a helyzet itt, mert most kíváncsi vagyok, hát ha van valami jó cucca. Vagy mi van? Mert ugye mondom, az előző részt azt nem sikerült teljesen fölvennem, és akkor ott mondtam tengeren föl alá, oda, opa, ott ez.
Ez ugye nem a picik, ez amik... Nem, jaj, már megírtam, hogy az úgy rüllelem. Mi az, hogy nem döglök meg? Kiszakadt a hergójója. Mi az, hogy nem hal meg ettől? Én mindjárt meghalok. Na mindegy, előző részt mondtam, hogy ugye nem vettem föl, vagyis fölvettem, és de szóval föl akartam venni, csak az a probléma, hogy véletlen elnyomtam a gombot, és ugye nem vette föl, hanem azt vette föl, amikor csak sétálok befelé ide. Azt meg nyilvánvalóan nem fogom itt most belevágni meg ilyenek, na mindegy. De volt egy ilyen ház. Mondjuk, hogyha lerombolom neki, akkor lehet, hogy elmenni. Szétbarmolom neki. Aztán elmenni, nem. Ja, de egyébként anyád, mi a rák? Kinyírja köcsög. Úgy eloltaja. Hát ez kész, öcsém. Ez ugyanaz a hely. Fúj. Na mindegy. Szerintem ott fúj jó helyen van. És nagyon ház tulajja lássa ezt a videót, aztán szívás legyen. Nem lehet, hogy ide rejtett a chesteket. Gyanús nekem itt ez a felkeltük megoldás. Lehet, hogy nem. Azért nem merem ugye mivel láva, akkor én nagyon szapol van. Nem. Mondjuk hülye vagyok, annak már hallottam olyan hangja. Akkor azt a gyereket már kiraboltak, szóval nem tartok tőle. Jó van, na mindegy. Akkor verhom el. Aztán leteszem a cuccaimat, aztán... Várj, ez most miért nem teszi egybe? Na. Ja, és gyorsan még megcsinálom ugye azt, amit ígértem, ide a kukát. Magyarul. Hoppa. Gyere már ide. Na. Viszont betoltam földre. Azokat ott hagyom. Most kit érdekel. Na, szóval így ennyiben megyek. Utána itt elmegyek erre. Így. Meg így. És itt is erre. Jó, teszek bele fákját, nehogy beszpannoljanak ezek a mobok. Ide teszünk egy fákját, azt ciao. Itt meg mennyi káblém van? Van bőven, de mondjuk mi a szarnak kéne. Szóval ezt most már ki is dobálom ide. Látod, és nem jön vissza. Szóval tök forintos. Ezt mindig alkalmazni szoktam, hogyha ilyeneket csinálok. Hoppa. Megvan oldva.
föld, az viszont az kelleni fog. Hát ezeket még bedobálom oda, aztán nem mutatlak titeket tovább ezzel, hogy itt dobálok, szóval ezt inkább megcsinálom majd külön, hogy így nem csak semmit, csak ezeket bedobálom majd oda. Úgyhogy hát következő részben már bányászni fogunk, ugyanis bekészítem oda, már megcsinálom a lejárót. Szóval bányászunk egyet, és mondja már. És szerintem kimegyünk magukat ölni, ennyiből fog állni, de ez úgy 4-5 nap múlva lesz a következő rész, szóval ja, szóval még odébb lesz. Úgyhogy ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, és további jó napot, sziasztok!